Hi, welcome to my channel, Summer English. Angoloz Erika nénivel. A mai órán a létigét gyakoroljuk. To be practice. Please don't forget to like and subscribe if you want more videos. Thank you. Look at this board. Nézd meg ezt a táblát. To be, lenni, létige. Ezt csoportosítottuk állító, tagadó és kérdő formában. Mindegyiknek van long formja, hosszú alakja, short formja, rövid alakja. Kivéve a kérdőnél, látod a kérdőformánál. Ha azt hallod, hogy to be létige, akkor mindig 8 különböző dologra gondolj, ugyanis az, hogy to be egy gyűjtő név. I am, én vagyok. You are, te vagy. He is, férfi, ő van. She is, nő, ő van. It is, tárgy, az van. We are, mi vagyunk. You are, ti vagytok. They are, ők vannak. Tehát ha megtanultad a személyes névmásokat, hogy én, te, ő, mi, ti, ők, akkor csak 3 dolgot kell hozzá megjegyezned. Az I-nak a párja az M, a you, we, they-nek a párja az are, és a he, she, it-nek pedig az is a párja. Mindegyiknek van rövid alakja, I am, I'm, you are, your, he is, his, she is, she's, it is, its, we are, were, you are, your, they are, their. És látod, hogy a rövid alakot úgy vonod össze, hogy apostróffal, apostrófot teszel a 2 rövid szócska közé, és mindig az első betűk maradnak ki. Tehát az első betű helyére kerül az apostróf. A tagadásnál csak hozzáteszel egy not szócskát, az összevont alaknál a létigét vonod össze a nottal, kivéve az 1-es szám első szemében, mert azt nem tudod, ott a not szócska önállóan áll. Tehát I am not, I'm not. You are not, you aren't. He is not, he isn't. She is not, she isn't. It is not, it isn't. We are not, we aren't. You are not, you aren't. They are not, they aren't. A kérdő forma pedig helyet cserél a személyes névmás és a létige. Am I? Are you? Is he? Is she? Is it? Are we? Are you? Are they? És nagyon fontos itt megjegyeznünk, hogy az I az minden esetben nagybetűvel íródik. Akár a mondat elején van, akár a mondat közepén helyezkedik el. Minden esetben nagybetűvel írod. És most akkor ezek áttekintésével oldjunk meg feladatokat. Now, let's see some sentences. Most pedig lássuk a feladatokat. Láthatsz 20 mondatot. Complete the sentences with am, is, are. Tehát töltsd ki a mondatokat az am, is, are-ral. Tudom tanácsolni, hogy állítsd meg a videót, másold le ezeket a mondatokat, az előző képkocka segítségével pedig próbáld megoldani. I in the garden. We at home. He a teacher. She 25 years old. It a lovely car.
We, children. They, my friends. Peter from England. Ben and Tom, brothers. My mom and I in the kitchen. Mr. and Mrs. Taylor, doctors. They, 12 years old. Mary, Japanese. My cat, a fluffy pet. My sister and I in the museum. I, tall and slim. My friend, a very kind person. My friends, students. You, a famous football player. You and Lonnie, my classmates. Ugye ott nincs is gond, amikor csak az van, hogy I, we, he, she, it, they, tehát a személyes névmások, akkor kell elgondolkoznod, ha Peter van, hogy milyen személyes névmással tudod helyettesíteni. A Petert ugye he-vel tudod. Ha ketten vannak, hogy Ben and Tom, akkor már oda kell figyelni, hogy ők, tehát róluk beszélek. Ha my mom and I, ha anyukám és én, azok meg már mi vagyunk. Mr. and Mrs. Taylor, ugye őróluk beszélek, ha Maryről beszélek, akkor lányról, ha my catről, vagyis a cicámról, akkor őróla beszélek, ha my sister and I, ha a testvérem és én, akkor rólunk beszélek, ha my friend, a barátomról, ha my friends, akkor a barátaimról beszélek, ha you, itt az segít neked, hogy nem ti rólatok beszélek, hogy itt van az személyes névmás, ez árulja el, hogy te rólad beszélek, ha you and Lonnie, ha te és Loniról beszélek, akkor pedig ti rólatok beszélek. Tehát, ha végeztél a feladattal, akkor vedd a piros ceruzádat a kezedbe, és kezdjük el ellenőrizni a feladatokat. I am in the garden. We are at home. He is a teacher. She is 25 years old. It is a lovely car. We are children. They are my friends. Peter is from England. Ben and Tom are brothers. My mom and I are in the kitchen. Mr. and Mrs. Taylor are doctors. They are 12 years old. Mary is Japanese. My cat is a fluffy pet. My sister and I are in the museum. I am tall and slim. My friend is a very kind person. My friends are students. You are a famous football player. You and Lonnie are my classmates. A 20-ból mennyit sikerült hibátlanul megoldanod? Ha 18-at, akkor az kiváló. Ha kevesebb, 17 és 15 között az jó, 14 és 10 között az még valamennyire elfogadható, de a 10 alatt akkor az már nagyon kevés. Thank you for watching my video. I hope this lesson was useful for you to learn English. Please don't forget to like and subscribe if you want more videos. És láthattok 2 QR kódot, amivel eljuthattok a live worksheetshez, ahol gyakorolhatjátok az létigét, és találtok további feladatokat is.
ezt megoldjátok, és le is tudjátok ellenőrizni, hogy mennyire volt sikeres a mai óra.